Sziasztok, én Huntermanix vagyok, ez itt egy Skype PvP-s videó lesz. Skype PvP 6/7-en fogok játszani. Remélem tetszeni fog, de ne is húzzak tovább az időt, menjünk harcolni. Ezeket a cuccokat gyűjtöttem össze a videóra. Mentőrúdból sajnos csak egy van. Látjátok, vannak pótszetteim, erőpotik, 8 perces, illetve 3 perces. Ezzel, ha valaki nagyon lökős, lebírom lökni, és egy ilyen kardom van. OP-t pedig az előbb vettem. Van 4 percig, még erőpotim, szóval még nem kell inni. Ezeket szépen megöljük. Az szépen hullott. Reméljük, az kihullik, de nem hullott. Nem tudom, hogy OP-zotta, de szerintem igen. Az a jó az új pluginba, és például valakinek van 50k pénze, akkor te kapsz 5000-et belőle, ha megölöd. Szóval ez nekem nagyon tetszik. A Skype-on rám is írtak. Nézzük, milyen kard. Itt egy eléggé béna. De én még kidobnám a szemetet. Addig én inkább visszajönnék spóra, mert már többször is jártam, úgyhogy... Ó, itt nagyon kemény vagyok. Rendezkedek kint, azt szépen hátba csaptak. Nem, most nem lesz ez. Azóta megfogadtam magamba, nem fogok ilyeneket csinálni. És amíg nem jön ránk egy profi, addig csak farmolunk, mert most pénz is kell. Kicsit bevagyott a szerver. Viszont egy hiász, aki valószínű mindjárt ránk fog jönni. Hát az nem jó cuccos. Csak le akar dökni. De most nem értem. Ha valakit lelöksz, annak mi értelme van? Mert oké, hogy ott röhögsz, hogy hú, de troll voltam. Hogy lelöktem azt a diás, de most komolyan. A nagy részének van mentőrútja. Most azzal te nem fogsz semmit se érni, előrébb nem fogsz jutni, akkor meg... Nem tudom, hogy miről beszélünk. Most az oké, ha megölsz, vagy ilyesmi. Ha mindegy, elbalfaszoskodtam a mentőrudat. De ez a videó ennyi is lett volna. Remélem tetszett, ha szeretnétek még további videókat, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Következő videóra megpróbálok több cuccot összeszerezni. Remélem sikerülni fog. Itt Skype PvP 6/7-en gyakran fenn vagyok. És ha akartok, adakozzatok, én szívesen fogadom a cuccokat. És aki majd benne szeretne lenni a videóba, az majd kommentbe írja le. Aztán majd, még nem most, de szerintem valamikor majd be tudom rakni az egyik videómba. Na mindegy, én Huntermanix voltam. Sziasztok!